Sziasztok! Mindenkit szeretettel köszöntünk az újabb podcastünkön. Ennek a témája egy eléggé különleges téma lesz, ugyanis nagyon sok hölgy megkeresett bennünket, meg nem is annyira bennünket, hanem már podcast partneremet, Stella Nellit, azzal a kéréssel, hogy tudná valami javaslattal élni, hogy azon hölgyek, akiknek különböző kozmetikai problémáik merülnek már föl az életkorukból fakadólag, hogy mit lehet így ennek az életkornak az elleplezésére szemüvegviselés kultúra szempontjából tenni, és a mostani podcastünknek a témája ez lesz, és gyakorlatilag ezt fogjuk kielemezni személyes tapasztalatok útján, hogy milyen lépéseket lehet tenni ennek érdekében, továbbá azt fogjuk megnézni, hogy egyáltalán, ha valakinek már van a szemüvegviselésre egyfajta elképzelése, az hogyan harmonizálható ezzel az igénnyel, amit most az imént elmondtam, és meg is szeretném akkor az alapgondolat, az alapötlet adóját, a Nellit kérni, hogy egy pár gondolatban mondja már el nekem, hogy ő milyen megkereséseket kapott, és mi voltak a hölgyeknek az eddigi tapasztalatai ezzel a témakörrel kapcsolatban. Ugye olyan szépen elmondod mindig, Sándor, ilyen finoman körülírod, de az igazság, hogy amikor eljön szerintem ugye a 40 környéke, 35-40, akkor jön el a hölgyeknél az, hogy amikor felkelünk, már nem az a hambas 20-10 éves nő néz vissza ránk a tükörből, és igenis szike nélkül szeretnénk valamit az arcunkon igazítani, és ehhez mondjuk szerintem egy tök jó eszköz a szemüveg. Én is tapasztalom, mert egyébként én is szemüveges vagyok, hogy amikor karikásabb a szemem, nem vagyok annyira kipihent, akkor felveszek egy élénk színű szemüveget, és úgymond smink nélkül már el is lepleztem a karikáimat. És akkor ennek kapcsán szóltam volt kolléganőmnek, Sziráki Beának, aki szerintem egy tök agilis, 60-as nő, aki jól néz ki, de mégis már szeretne finomítani az arcán. És erre dobtuk be ezt a témát, hogy hogyan ránctalanítsunk csupán a keret segítségével. Az az igazság, hogy én folyamatosan fejlődtem ebben a dologban, tehát először ilyen egyszerűbb szemüvegeket választottam, és utána rájöttem arra, hogy mennyire öltöztet, és hogy milyen, tehát hogy hogyan tud finomodni tulajdonképpen az arc is a szemüveg kiválasztásával, és akkor így egyre jobb szemüvegeket tudtam választani, és hát a végül most már azt gondolom, hogy talán eljutottam oda, hogy az arcomhoz, tehát nekem egy picit ilyen markáns arcom van, és hogy olyan szemüvegeket tudok választani, amik finomítják, és hát most már árérték arányosan is egy kicsit drágábbat szoktam választani, csak hogy jobban álljon, és picit, hogyha hivatkozhatok arra, hogy nekem ezek a nagyobb, ilyen szofiás szemüvegek állnak jól, mert a markáns az arcom, és ezek finomítják. Tehát én azt gondolom, hogy hosszú távon egyre jobban tudok választani, és hát imádom is a szemüvegeket, úgyhogy vigyázni is szoktam rá nagyon, és nagyon szeretem, hogyha szép szemüveg is van rajtam. Abszolút egy nagyon olyan témakört vetettél föl, a nagyméretű szemüveg témaköre, ami általában a szemüvegviselés kultúrában mindig volt, mindig van és mindig lesz, tehát ugye annak idején a Sofia Loren, az olasz színésznő ezt bedobta a piacra, és onnantól kezdve bizonyos hölgyek már ezt a vonalat kívánták követni. Így került be a szemüvegiparágba is egy olyan Sofia Loren-es szemüvegkeret. Ez valójában átlagtól nagyobb méretű, zömében kerek vagy a kerekhez hasonló formákat jelentő szemüvegeket okozza. Viszont ezek a nagyobb méretű kapcsán pontosan olyanok, amik nem azt a célt szolgálják, ami miatt most mi összejöttünk, mert hogy általában, hogyha megnézzünk egy emberi arcot, és az emberi arcnak az anatómiai alakulásait az életkor haladtával, akkor pont egy olyan vonalon mutatom magamon, mert hát ugyebár nekem is megvannak már, mert ugye 50 plusznál már minden megvan. Szóval azt gondolom, hogy teljesen reálisan beszélhetek erről, hogy az a vonal, ami közvetlenül szem alatt fut, azt kéne valójában nekünk letakarni. Viszont ezek a nagyméretű szofiás keretek pontosan ez a vonal alá mennek. És ugye fölmerül a kérdés, hogy ha valaki a Sofia Loren típusú szemüveget szereti, akkor ezt hogy tudja valójában megvalósítani. És most én hoztam egy-két olyan mintadarabot, amit majd meg szeretnénk mutatni, pont Beát fogjuk erre megkérni, és megnézzük azt, hogy egyáltalán ezzel a témakörrel egyáltalán hogy tudunk egy ilyen nagyobb méretű szemüveggel mit kezdeni. És volt az egyik, amelyik már így előzetesen nézegettük, már pontosan nem tudom, hogy melyik volt a kettő közül, de szerintem majd meg fogja mondani nekünk. Szerintem ez volt. Igen. Az, ami a legjobban tetszett. És tedd már meg, légy szíves, hogy akkor ezt így fölteszed.
és akkor ez egy szuper szemüveg, és tökéletesen látszik azt, hogy egyrészt annak az igénynek, amit már korábban elmondott, tehát hogy nagyméretű legyen, elegáns legyen, abszolút megfelel. Viszont az is látszik, hogy a keretnek az alsó széle lejjebb jön, mint az a vonal, amit én az előbb mutattam. Tehát ha nagyon klasszikusan vennénk ezt a dolgot, akkor ez nem oldaná meg ezt a fajta problémánkat, viszont megoldaná a szemüvegviselőnek az igényeire vonatkozott. És akkor innen jön a kérdés, hogy mi a helyes megoldás. Nem tudom, hogy a hölgyek mit gondolnak, hogy milyen megoldás lenne erre megfelelő. Nekem nagyon tetszik amúgy be, színben nagyon jó neki, egyébként be a téltípus, úgyhogy ezt nem is nagyon volt még a podcasten tél típusú hölgy, úgyhogy végre. Úgyhogy ezek nagyon jól állnak neki szerintem, de egyébként én már láttam most több keretet felpróbált, hogy azért majd lesz olyan, ami ütősebb, de ez is nagyon jó. Ez, amit te szeretnél a Sofia Lorenból. Igen. És akkor gyakorlatilag el szeretném azt mondani, hogyha valaki azt mondja, hogy én el szeretném ezt fedni némileg, de ugyanakkor nem akarom megváltoztatni az eredeti elképzelésemet, tehát egy nagyméretű szemüveget szeretnék, akkor gyakorlatilag akármilyen hihetetlennek is tűnik, a lencsének a színével lehet variálni, méghozzá oly módon, hogy ma már a szemüveglencse iparágban elképesztő színű lencséket tudnak készíteni, és hogyha valaki egy nagyon-nagyon picikét kikéri az optikusnak a tanácsát, akkor ő fog javaslattal élni, hogy az adott arcbőrnek a színéhez melyik lencse szín illeszkedik, és hogyha az adott szemüveg keretbe annak a lencse színnek megfelelően egy picit sötétebb tónusát elkészítjük, akkor nemes egyszerűséggel optikailag azokat a picike ráncocskákat elkezdi elfedni valójában a lencse, ami nem azt jelenti, hogy nem lesz ott, csak nem lesz annyira szembetűnő, és ezzel önmagába véve megtettünk mindent. Illetve most akarom, ha már így alakult ennek a podcastnak az időpontja, elmondani azt, hogy most dobtak piacra egy teljesen új fényre sötétedő lencse technológiát, ami számtalan szín lehetőségét kínálja, és minden egyes hölgy a kiválasztott keretnek a színéhez hozzá tudja választani, ami azt jelenti, hogy ha egy lencse oldalról akarunk lefedni különböző bőrhibákat, akkor ezt adott esetben színes oldalról is meg lehet közelíteni, tehát nem törvényszerű az, hogy mondjuk én azzal a bőrszínnel választok lencsét, ahogy az adottságaimból fakad, hanem választhatok a saját keretemnek a színéhez is. De van egy másik megoldás is, és most kiválasztottunk egy másik keretet, és megkérem a Beát, hogy tegye föl, és amikor egyszerűen kimozgatjuk a komfortzónájából a kedves delikfenseket, és, mint ahogy látszik is, lényegében a keret pont azon a vonalon megy el, ahol a takarandó felület, és egyszerűen a keret simán letakarja azt a vonalat, amit számunkra nem kívánatos. Viszont ez a komfortzónán kívüli kimozdulást jelenti, bár hozzá kell, hogy tegyem, hogy ma a szemüvegviselő hölgyeknél az úgynevezett Sofia Loren stílus már azért talán egyre kevésbé terjedt el, ennek ellenére még azért mindig vannak, tehát sokkal kevesebb hölgyet kell ezáltal a komfortzónájából kimozgatni, inkább a Sofia Loren stílusú fanokat kell csak valójában kimozgatni, de tudnék a kisebb méretű szemüvegek egyre inkább divatosabbak manapság már, és sok ember nem feltétlenül a nagyméretű keretekbe gondolkodik, tehát úgy gondolom, hogy ez egy könnyebb feladat lesz. Amúgy mondtad azt, hogy téltípus, ez őszintén megmondom, én ehhez nem nagyon értek, hogy egy-két infót tegyél már hozzá, hogy a választásnál mondjuk ha a színharmóniát próbáljuk, a lencse szín, meg a keretszín, meg a mi alapproblémáknak a összehozását hogyan lehetne. Hát a téltípus ugye az azt jelenti, hogy ez egy hideg színtípus, úgyhogy mindenképpen a hideg színek állnak neki, de nekem ezért tetszik amúgy ez a keret, mert ez egy az egybe a kék, a királykék, meg a pink hozza, és Beának az a szerencsé, hogy jó színű a haja is, mert ugye van az a téltípus, akinek nem jó színre van festve a haja, és akkor már borul az egész, de ő szerencsére stimmel minden, úgyhogy hideg színeket kell választani. Hideg, királykék, lila, majd ugye a lilát is felteszed, pink, bizony. Ezüst, ha fémkeret, akkor ezüst. Én hoztam, ha már itt a kék vonalat. És annyit még mondjál már a színezett lencséknél, azt bele akartam kérdezni, csak utána így elterelődött a szó, ez is nagyon jó, hát igazi tél,
hogy azt egyébként a smink nélküli arcbőrhöz nézitek? Tehát tudod, mert hogy van, aki sminkbe járkál, és úgy jön szemüveget választani? Igen, ez egy nagyon-nagyon jó kérdés. Igazából itt ahhoz kellene nézni, amit az utcára való kimenetelnél a hétköznapi életben használ tehát az ember. Tehát a sminkben van valaki állandóan, akkor ahhoz kell nézni. Tehát amihez ő valójában ezt akarja, mert ugye nyilván én azt tudom, hogy a sminknek a színével el lehet vinni egy picit az eredeti arcbőrnek a színét, és ugye nyilvánvaló, hogy mindenkinél van egyfajta olyan színvilág, ami harmonikus, és azért azt szoktuk kérni, hogy amit ő leggyakrabban használ az arcbőrének a színének, ahhoz kell hozzáigazítani. És a nyáron barnább valaki? Na most ugye ez egy nagyon jó kérdés, viszont vannak olyan színek, amik nyárfüggetlen színek, és ugye meg vannak olyan színek, amik viszont nyárfüggő színek, akkor ha valaki picit univerzálisabbat akar, akkor nem akarja a szemüvegeit évszakokhoz igazítani, akkor kell egy univerzális szín, de hogyha most nagyon profi ajánlattal kellene, hogy éljek, akkor a depresszív napokra is más ősz-tél, meg a nyári napokra is egy picit más színvilágot kell. Tehát kvázi van két szemüvegem, és azt szerint variálom a színét, hogy éppen milyen időszakba futunk bele az évbe, vagy éppen elmegyünk-e valahova melegebb éghajlatra nyaralni, vagy nem. Ezt a keretet azért hoztam, mert ez egy érdekes keret, ugyanis ez egy univerzális a szónak a tekintetében, hogy az alsó részre egyenesre van lecsapva, ami azt jelenti, hogy már kezdi azt a vonalat képviselni, hogy kezdi kitakarni már a nem kívánatos részt, de ugyanakkor a méretét tekintve meg lényegében ez a picit szofelroás vonal. Tehát valójában a két szemüvegnek egy picit a hibridsége, mert ha megnézitek, akkor látszik, hogy ez egy lecsapott vonal, ez egy kerekített vonal, ez meg a nagy méretű lecsapott vonal. És ugye most azért hoztam ezt a keretet, mert ugye amikor most megtudtam, hogy valójában milyen a télnek a színe, így most itt rögtön itt a kínálatomból előkaptam, és egy másik hasonló, aminek szintén le van csapva, de nagy méretű. Ráadásul az olaszoknál ez pont egy plakátmodell. De jó. Ezt csak mondom majd, ha nézitek a podcastet, kedves nézők, hogy Magyarország leggyakoribb színtípusa a tél, úgyhogy itt vannak az alternatívák, hogy ne fekete keretet választatok, hanem nézzétek meg, milyen gyönyörű színek állnak jól nektek. Ez is nagyon jó. Például ez tipikusan egy olyan keretszín, amit hogy mondjuk egy olyan lencse színnel harmonizálunk, ami vagy az arcbőrhöz, vagy a keretnek a színéhez. Én például ezt nem is az arcbőrhöz igazítanám, hanem van egy ilyen szín, a sötét erős lencsék, meg a színezett lencsék között, ami a kék, meg a szürke között van egy ilyen picike kevert állapotban, és ezzel a lencsé, vagy ezzel a kerettel, meg azzal a lencsével garantálni tudom, hogy már pont ez jutott az eszembe, hogy lehet, hogy következő alkalommal, ha visszacsatolunk erre a beszélgetésre, akkor egy ilyen keretbe belecsiszolunk egy olyan színt, és akkor megnézzük azt, hogy mit mutat ez a gyakorlatban, hogy hogyan tudja megvalósítani a színnel történő elfedés, meg hogyan tudja mondjuk a kerettel történő elfedés ezt a problémakört fölvázolni. Előzetes beszélgetésünkben még szóba került az, hogy valaki nem szereti a vastag szemüvegkereteket, hanem a vékonyakat, és ugye a vékony keretek, vagy ugye a fémkeretek szoktak lenni, amelyeknél ez a letakarás, mint olyan jelenség nem tud megvalósulni, tehát hogyha valaki mondjuk fémkeretet szeretne, akkor érdemes olyan irányban elmozdulni, hogy arra kell berendezkedni, hogy a lencsének a színezése az egyedül megoldás. Aki viszont szereti a műanyag keretet, ott lencse színezés nélkül is célt tudunk érni. Tehát itt valójában mondhatnám azt, hogy személyre szabottan kell mindenkinek eldönteni azt magának, hogy egyáltalán mi az, ami számára irányadó vagy fontos lehet. Bár az a tapasztalatom, hogy nagy csomó ember van egy bizonyos elképzelése a szemüveg választásáról, majd akkor elkerülünk arra a szintre, hogy na akkor válasszunk, akkor 10-ből 8 hölgy nem is azt a vonalat fogja képviselni, mert felhívjuk olyan dolgokra a figyelmet, amit ő sokszor nem is gondol, és akkor saját magán szembesül, hogy ha föláldozza az elveit, akkor sokszor jobb végeredményhez jut adott esetben, legyen az forma, legyen az szín, legyen az méreti szempontok. Úgyhogy röviden az elfedésnek a gondolatai ezek a legjelentősebb, és van még az elfedésen belül egy nagyon érdekes dolog, az pedig ugye egyre divatosabbak most már az alapszemüvegekre fölhelyezhető napszemüvegek, amelyeknél eddig úgy volt csak, hogy kizárólagosan azoknak a keretekre lehetett rátenni, amire a mágnest belegyártotta a gyártó, de most már technológiailag megvan egy pár éve az a lehetőség is, hogy a lencsébe is bele tudnak mágnest építeni, tehát ebből a szemüvegből akár egy szép napszemüveg is tud egyik pillanatról a másikra lenni, és ez egy
Ez is az elfedésnek egy gyakorlati lehetősége, mert ugye azt nem csak beltéren kell elfednünk magunkat, ha fedünk, hanem az utcán is, és az viszont egy ragyogó lehetőséget képvisel ezzel kapcsolatban. Amúgy azért hoztam egy pár keret színt, mert hogy meg fogjuk tudni azt nézni, hogy a keret színeknek a variáltásával mennyire fed, vagy mennyire nem fed. Ez egy sötét szín, és most egy semleges szín jön, ami igazából inkább az arc-bőrhöz harmonizáló. Ez a színes jobb volt, tudod, én hazabeszélek mindig. Így van. Én gyakorlatilag most, hogy ezen a rendezvényen voltunk a hétvégén, amikor bemutatták ezt az új fényre sötétedő termékcsaládot, akkor rájöttem egyszerűen arra, hogy ha nem emeli be az ember a színeket a szemüvegviselésbe, akkor azon túl, hogy belemosódik egy ilyen sablonos szemüvegviselési rendszerbe, nem tud egy semmiféle egyediséget beletenni, mert a színekkel egyediséget teszünk bele. Vagy követjük a Nelly által ajánlott színharmoni ruhaválasztásban, szemüvegválasztásban, sminkválasztásban a vonalat, vagy egyszerűen belehomályosodunk a nagyvilágba, és ugyanolyan sokadik szemüvegviselők leszünk, akik 10-ből 10 fog szembe jönni az utcán. És ugye, ha nem ezt akarjuk, mivel egyéni személyiségek vagyunk, akkor bizony-bizony nyitni kell a színeknek az irányába. És látszik az, hogy például a Beánál ez lényegében egy szép forma, de semmit mondó. Igen. És hogyha másik kontrasztot megmutassam, akkor egy másik szín, ami viszont a nem semmit mondó kategória, hanem pont az ellenkezője, ami a lilának, illetve a picikét ennek a rózsaszínbe hajlónak a harmóniája. Ez más kérdés, hogy én már itt szakmailag látom, hogy egyértelműen a nagyobb méretű keretek, tehát én az biztos vagyok benne, hogy ha most a végeredményt kellene kiválasztuk, akkor én nem a keret méretének a csökkentésével próbálnám elfedni, hanem a Bea esetében tipikusan a nagy keret és a lencsének a szín megválasztását választanám, és ez számára is szerintem egy sokkal kielégítőbb alternatíva lenne, mint egy méreti kompromisszum kötése, én ezt látom. Nagyon sokat fejlődött egyébként az én, hogy mondjam, választásom is az utóbbi időben, mert az ember ugye folyamatosan szeret fejlődni, ugyanígy, tehát az öltözködésben követni a divatot a szemüvegviselésnél is, és én nagyon nyitott vagyok egyébként, hogyha szakmailag valaki valamilyen jó véleménye vagy tippel áll elő, mert szerintem a változásban van a lényeg, és az, hogy az ember a saját, hogy mondjam, karakteréhez egy jó választást tegyen, akár az öltözködésben, ugye annak ugye a szemüveg is része, tehát nagyon fontos az, hogy mit és hogyan viselünk, úgyhogy én nyitott vagyok minden változásra, és szeretem az új dolgokat bevinni az életembe. Nagyon szeretnék sok ilyen ügyfelet, aki nyitott a változásokra, mert sajnos nekem az a tapasztalatom, hogy Magyarországon egy picit konzervatívabbak az emberek e tekintetben, és ez a biztosat a bizonytalanért címen egyszerűen nem. Nagyon nehéz kimozdítani az embereket, és én azt gondolom, hogy a világban egy dolog van, ami változatlan, az a változás. Tehát, hogy így már gyakorlatilag akármennyit is eltöltünk ezen a földön, rá fogunk jönni, hogy 5 évvel ezelőtt önmagunkkal már nem fogunk tudni. Mások voltak az igényeink, máshogy néztünk ki, mások voltak a motivációs tényezőink, és az ember, aki nem igazítja hozzá a motivációs tényezőit az adott életkorához, akkor csak így lebeg a világban. Aki meg hozzáigazítja, akkor mindig jól fogja magát érezni a bőrében. Úgyhogy így lehet megvalósítani ezt a dolgot, amit most felvetettünk témába. De hát ettől izgalmas az élet, hogy mindig változik, és tulajdonképpen minden területen ez hozza azt az új dolgot az ember életébe, hogy ki mer próbálni, vagy meg mer próbálni dolgokat, és én is ennek vagyok a híve, most koromtól függetlenül, de igazából pont az, hogy nem tudjuk, hogy lesz, tehát hogy van valami varázsa az újdonságnak, hogy mindig ez viszi előre a világot és a személyiséget is. Az apámnak volt egy mondása, amit annak idején azt mondta, hogy fiam, hogyha nem változtatnám, még mindig a fán hintázna. Hát igen. Tehát, hogy ez egy alapigasság, hogy ki kell próbálni dolgokat azért, hogy ezzel teremtsünk valamit. Hát végülis, hogyha belegondolunk, a nagy
divattervezőknek az életútjait, ha megnézzük a Coco Chanel-től a Gucci-ig, gyakorlatilag mindig valamit mert. Igen, innováltak állandóan. Pont a Coco Chanelnek valamelyik nap szembe jött egy idézete, nagyon kedvelem a Chanelnek az idézetét, és azt hiszem, hogy valami olyasmi volt a lényeg, lehet, hogy rosszul idézek, hogy az a hölgy, aki nem sminkeli magát, túl sokat gondol magáról. Tehát, hogy... Hát ez 40 fölött igaz. Tehát, nyilván itt igen, az más kérdés, hogy ez is csak Magyarországon érvényes, hát szerintem Nelly, neked nem kell elmondani, neki Olaszországban megfordul ruhák, meg egyéb dolog kapcsán, szóval ott a 16 éves hölgyek ugyanúgy kisminkelik magukat, mint a 46 évesek, vagy a 86 évesek, és pont most volt egy ügyfelem, egy néni, aki 91 éves volt, kiváló szellemi és fizikai állapottal, most írtunk neki szemüveget, és rózsaszín rúzs volt a száján, és nem most, hogy jött hozzám, hanem a múltkor is. És akkor lényegében vannak olyan emberek, akiket nem a kor fogja meghatározni azt, hogy ők egyszerre fölhúznak egy rúst, hanem belülről jön. Azt szokták mondani, hogy az úriemberek nem a társaságnak borotválkoznak. Igen. Így van. Szóval, hanem maguknak. Úgyhogy ez még zárszónak is jó volt valójában. Úgyhogy ha vannak olyan hölgyek, akik szeretnének valami kimozdulást e tekintetben, azokat várjuk szeretettel, vagy hogyha Nellytől szeretnének valami tanácsot vagy információt, akkor ezt Nelly várja őket szeretettel. Bizony, ne féljetek a színes keretektől. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ezek a vonalak, ezek teljes mértékben követendők, és azok a hölgyek, akik ezt követni kívánják, abban maximális segítséggel tudunk számukra lenni. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok, ne feledkezzetek el feliratkozni a csatornánkra, YouTube-on, Facebookon, Instagramon, minden platformon várunk szeretettel.